Jó napot kívánok, kedves nézőink! Előző adásainkban arról beszélgettünk, miként is alakult ki az élet Földünkön, amelyet, mint többször is megalapítottuk, ökológiai katasztrófa fenyeget. Mielőtt a katasztrófa megoldását szolgáló konkrét megoldási intézkedésekről beszélgetnénk, a következő néhány adást az emberiség előtt álló világméretű problémák megoldásának szenteljük állandó beszélgető partnereinkkel, Balogh János akadémikussal, ökológus professzorral és Szabados Györggyel. Mai műsorunk címének a bioszféra rendje és a túlnépesedés címet adtuk. A rend ismert fogalom a mikrokörnyezetben és a társadalomban is, bár ott már egy kicsit bonyolultabb fogalom, de mit jelent a bioszférában, és mi is az a bioszféra egyáltalán? A bioszféra az a Föld élő lényeinek a rendszere, az összessége. Ennek tulajdonképpen hierarchikus felépítése van, és talán úgy tudnám szemléltetni, ha azt mondanám, hogy a fotoszintézis, erről már beszélgettünk útján, termelődik táplálék, az állatvilág és az ember számára termelődik oxigén az élet és a légkör számára, és a táplálékra, mint tápláléklánc rátelepednek a fogyasztók. Egy nagyon egyszerű példa például a vízben, a zöld algát fogyasztják az apró rákok, az apró rákot az apró halak, az apró halakat a nagyobb halak, azokat a ragadozó halak. Ilyen egy egyszerű élelmilánc, vagy a száraz földön, már csak a egyes láncszemeket mondom, falevél, hernyó, cinege, sólyom. Ez egy egyszerű kis élelmilánc. Az élelmilánc végén közvetlenül vagy közvetve ott van, mint fogyasztó vagy kontrolláló az ember. De ennek a bioszféra rendjének mi a kapcsolata a túlnépesedéssel? Egy nagyon érdekes és olyan fontos kapcsolata van, amit mindig elfelejtenek, mindig elhanyagolnak. Ez pedig az, hogy a ökoszisztéma és azon belül az egyes ilyen élelmi láncszemek nem állandóan szaporodó, sokasodó, nem állandóan növekedő rendszerek. Ha elérnek egy nagyságot, a növekedésük megáll. Gondoljunk például arra, hogy egy erdő, ha úgy képzeljük el a látképét messziről, mint egy grafikont, kezdődik azzal, hogy a kis bokrok nőnek egyre nagyobbra, és amikor a fa maximális nagyságát elérik, attól kezdve vízszintes ez a mondjuk úgy ökológiai grafikon, a fák nem nőnek az égig, a növekedés megáll. Ugyanilyen nulla növekedésű rendszer az egész bioszféra, és ennek a rendszernek az összessége, hiszen térjünk vissza a Föld űrhajó hasonlatra, a Föld űrhajó véges, nem tud növekedni, tehát az űrhajó utasait és az űrhajó élelmiszerkészletét a végletekig emelni nem tudja. Mondhatjuk azt, hogy akkor ezt a nulla növekedést az emberiség hágta át? Az emberiség hágta át, pedig ez egy olyan üzenet, hogyha vannak a Földön kívül értelmes, szuperintelligens civilizációk, és valamit üzennének nekünk embereknek, az első üzenet az lenne, hogy vigyázzatok, álljatok meg a szükségtelen növekedéssel. Sokan elképzelik azt a különleges lehetőséget, hogy talán az élő világban kaptunk mi egy ilyen kódolt üzenetet. Ez inkább jelképes érték, amit most mondok, de el lehet rajta gondolkozni. Talán maga ez a nulla növekedésű görbe lehet egy olyan üzenet, amelyet kódolva már akkor megkapott az emberiség, helyesebben a bioszféra, amikor még nem is volt ember, hiszen már akkor ezek a rendszerek nulla növekedések voltak, hogy eddig is ne tovább, ez az élet legfontosabb törvénye. Ezt hágjuk mi most át, azzal, ahogy élünk, és ez az áthágás tulajdonképpen azt jelenti, hogy kívülálló személyben két olyan élő jelenség van a Földön, ami nem nulla növekedésű, a rákos daganat és az emberi társadalom. Akkor mondhatjuk azt, hogy a civilizáció durván fogalmazva rákos daganat a Földön? Mint jelképet is, mint durva meghatározás mondhatjuk, de sürgősen hozzáteszem, hogy nem tartom helyén valónak azt, hogy ennél a kérdésnél azonnal a népesedés, az emberi létszám, a születésszabályozás, ezek a kérdések merülnek fel. Kétségtelen érdekes és nagyon megfontolandó
önszabályozású rendszerek működnek a természetben. Hadd mondjam el például, hogy a farkasok, ha sok a táplálék, akkor a csapatuk szétesik és egyénileg vadászik minden farkas, akkor az összes nőstény párt fogad és szaporodik és kölykeket szül. Ha a táplálék kevés, akkor egy bonyolult szociális rendszerben a farkas csordában áll. Csordában nem csak a nyulat, a nagyobb vadakat, rénszarvast, meg ilyen nagy vadakat is el tudnak fogni. A bonyolult szociális rendszer, nem akarom itt elmondani részletét, lényeg az, hogy a vezető mindig csak egy nőstény, és mindig csak az szaporodik, tehát maga a csordába állás azt jelenti, hogy korlátozta a szaporodást. Folytatni lehetne ezeket a példákat, de nem erről kell most nekünk gondolkoznunk elsősorban, mert ismétlem, hogy a rákszerű, szóval ez a veszedelmes növekedés az emberiség léte szempontjából nem azért veszélyes elsősorban, hogy a létszámunk növekedik, hanem hogy az emberi tevékenység, az ipar növekedik exponenciálisan és meg nem engedett sebességgel. Mielőtt ezt a témát folytatnánk, egy kérdést Szabados Györgynek, hogy ez a rend, ami az állatvilágban, illetve a növényvilágban megvolt a növekedéssel kapcsolatban, ez mikor és miért bomlott föl az embernél? Hát ez egy nagyon érdekes kérdés. Vannak, akik azt állítják, és valószínűleg igazuk van, bár nagyon, hogy úgy mondjam, meredek gondolat és vélemény ez, hogy amikor az ember letelepedett életformát kezdett el, tehát úgymond mezőgazdasággal kezdett el foglalkozni, akkortól kezdve változott meg a környezetével kapcsolatos mentalitása. Hogy mi volt előbb az élet fenntartásához való agresszív, területnyerő, tehát a letelepedés szolgáló szemlélet, vagy pedig először ez az agresszív attitűd, hogy így mondjam, ez a mentalitás, ezt kár firtatni. De mindenképpen arról van itt szó szerintem, ha szabad ezt megkockáztatni, hogy a minden élőlény, mint ahogy az egész természet ugyan fölépítve, egy mérték és arányrendet hordoz magába. Mint ahogy az egyetemes erkölcs bennünk van, ennek része a mérték és arányrend. Ezzel születünk. Itt történt valami érzékcsalódás, hogy ezen túllépett az ember. Ez egyébként a természetben sok helyen is tapasztalható, de ezt a természet mindig korrigálja. A másik az, hogy a professzor által említett két hasonlóság, az emberi túlszaporodás a Földön és a ráksejt. Az egy nagyon érdekes gondolatot vet fel. Azt, hogy miközben a természet alap gondolata, hogy így mondjam, alaptörvénye a változatosság, hogy arra épül az egész világ, hogy minél változatosabb lények éljenek, annál inkább tudják az életet fenntartani. Minden eshetőségre minőségileg biztosítja be magát a lét. Ez a két jelenség, ez arról mesél nekünk, hogy ezt megszegi, ezt a törvényt is valahol. Egyrészt azonos minőséget akar nagy mennyiségben túléltetni az ember, de ugyanezt csinálja a rák is. Azonos sejtet halhatatlanná akar tenni, azonos fajta sejtet akar halhatatlanná tenni, és így kilép abból a törvényszerűségből. Professzor úr, hogy működik ez a sokféleség a bioszférában? A bioszférában a sokféleség legszebb példája az őserdő. Ez annyira érdekes téma, hogy talán egyszer érdemes lesz külön beszélgetni róla, de előjáróban hadd mondjak el annyit, az őserdőben az a csodálatos, hogy minden lehetőségre van valami működő rendszer, tehát egy talán durva emberi hasonlattal élve, az őserdei ipar nem óriási, ilyen internacionális mammutipar, hanem ezernyi apró, kis, majdnem kézműves iparból épül fel. Ennek az a következménye, hogy hulladékmentesen tud működni. A legnagyobb meglepetésem az őserdei kutatásaimban az volt, amikor meggyőződtem róla, hogy a síkvidéki őserdőben nincs hullott lomb, mert mindent azon a magasabb hőmérsékleten azonnal feldolgoz maga az őserdő, tehát egy tökéletesen hulladékmentes rendszer. Most az emberi rendszerek
ezzel szemben egyre inkább az ipar és a gazdaság arra törekszik, hogy ilyen multinacionális, egyre nagy és nagyobb egységekké váljanak, és ennek következtében kísértetiesen az a modell, hogy egyre nő és nő a hulladéktermelésük. Mit értsünk hulladék alatt itt ebben az értelemben? Hulladék alatt a mindennapi életben azt értjük, amit a szemétbe dobunk. Ökológiai szempontból minden hulladék, amit nem tud a rendszer reciklizálni, visszaforgatni. És most tessék nagyon figyelni, a legsúlyosabb hulladék az, amiből legtöbb termelődik, és amivel semmit nem tudunk kezdeni, ez a fegyver, és az iparban és a fegyverkezésben egyaránt ez a rádióaktív anyagok, mert ezekkel semmit nem tudunk kezdeni, nem csak a háborús megmaradt, nem tudom, rádióaktív fegyverekkel, hanem a atomhulladékkal sem. Szétidgetjük a dolgot, ilyen és olyan megoldást találunk, biológiai szempontból nincs megoldás. Ez szintén egy külön téma, de ha már érintettük, idéznem kell, amit ezzel kapcsolatban Konrad Lorenz mondott, az atomenergiától való megszabadulásnak egy lehetősége van, ne állítsunk elő atomenergiát. Nyilvánvaló, hogy mindannyiunknak önkorlátoznunk kell magunkat a fogyasztásunkban, de hogyan értelmezhető az önkorlátozás ebben a mai világban, amikor mindenhol ezt halljuk, hogy önkorlátozzuk magunkat? Hát ahhoz, hogy az ember hatékonyan, szörnyű rossz ez a szó, nagyon divatos kifejezés, hatékonyan tudja önkorlátozni magát, ahhoz valójában olyan bölcsnek kellene lenni, mint Isten. Mert itt egy egyetemes katasztrófa veszélye fenyeget. Tehát olyan hihetetlen összetett gonddal van dolgunk, hogy majdhogy nem kis isteneknek kell lennünk ahhoz, hogy ezt a magunk szűk, intim szférájába is meg tudjuk oldani. Hát itt van a nagy gond, ugye, mert az őserdő az a sok hulladékot a nagy változatosság miatt elemészti, földolgozza. Mindennek van helye, minden hulladéknak van felhasználása. Az ember egy sematikus életformába keveredett, és óriási mennyiségben termeli nagyjából azonos hulladék mennyiséget, amit képtelen elhelyezni, mert a hozzá tartozó rendszerváltozatosság nincs meg. Hát ezt a változatosságot létrehozni, ez azt hiszem nem az ember dolga, ezt a történelem fogja elvégezni. De legalább a táplálkozás és a szaporodás összefüggésében legalább valamelyest segíteni kell magunkon, és hát ez nyilvánvalóan elsősorban a túlszaporodás, az emberi túlszaporodás meggátlása és visszafogása, ami viszont szoros összefüggésben van az élelmiszer túltermeléssel, hiszen az is egy ma már tudományosan ismert tény, hogy minél több élelmiszer termelünk, az annál inkább elősegíti a túlszaporodást. Ez minden populációban, hogy így mondjam, tehát minden kis közösségben így van, hogy minél több élelmiszer van, minél kevésbé kell megküzdeni azért, az annál inkább serkenti a szaporodást. És ezt a gondot, ezt a régiek is ismerték. A régiek természetes módszerekkel próbálták, és hát sok esetben bizony nagyon kemény módszerekkel, harcos, háborús módszerekkel, amelyek be voltak építve a közösségekbe, az különböző féle közösségek, kultúrközösségek egymással való viaskodásába. Ennek nagyon nagy és régóta való története van, ősi története van. Megint az indiánokra tudnék hivatkozni, ahol minden törzs külön kultúrát jelentett, és a másik kultúrába átlépni nem lehetett. Az átlépés az halálos veszéllyel járt, és így be volt építve tulajdonképpen részben a túlszaporodásnak egy ilyen megcsapolása, részben pedig a belső önszabályozásnak a kényszere. Ismerték a régiek is azokat a növényeket, azokat a hatóanyagokat, amelyel ezt a túlszaporodást meg lehetett gátolni. Köszönöm szépen a beszélgetést. A következő alkalommal a túlnépesedésből eredő problémák egyikével, a megapoliszokkal és az éhségzónákkal fogunk foglalkozni. Köszönöm a figyelmüket, a viszontlátásra.